I want to read my book. El akarom olvasni a könyvemet. I want to read my book. El akarom olvasni a könyvemet. You want to read your book. El akarod olvasni a könyvedet. You want to read your book. El akarod olvasni a könyvedet. He wants to read his book. El akarja olvasni a könyvét. He wants to read his book. El akarja olvasni a könyvét. She wants to read her book. El akarja olvasni a könyvét. She wants to read her book. El akarja olvasni a könyvét. It wants to read its book. El akarja olvasni a könyvét. It wants to read its book. El akarja olvasni a könyvét. We want to read our book. El akarjuk olvasni a könyvünket. We want to read our book. El akarjuk olvasni a könyvünket. You want to read your book. El akarjátok olvasni a könyveteket. You want to read your book. El akarjátok olvasni a könyveteket. They want to read their book. El akarják olvasni a könyvüket. They want to read their book. El akarják olvasni a könyvüket. Mary wants to read her books. Mary el akarja olvasni a könyveit. Mary wants to read her books. Mary el akarja olvasni a könyveit. The man wants to read our books. A férfi el akarja olvasni a könyveinket. The man wants to read our books. A férfi el akarja olvasni a könyveinket. The women want to read their books. A nők el akarják olvasni a könyveiket. The women want to read their books. A nők el akarják olvasni a könyveiket.